Úgy látom, és amire megmondom őszintén, hogy még én sem számítottam, szóval úgy látom, hogy nagyon nagy az érdeklődés a Petőfi Sándorról készült videóm iránt, és nem tudom, hogy ez az érdeklődés Petőfi miatt, vagy a közelállósága miatt ilyen kimagasló, viszont ez az érdeklődés ösztönzően hatott rám is, ezért arra jutottam, hogy a jövőben több magyar témához is hozzányúlok majd, mert hát van jó pár magyar rejtélyügy, és sajnos azt kell, hogy mondjam, gyilkosság is, amelyekért nem kell a határon túlra menni. Kezdésnek úgy gondoltam, hogy egy nem túl távoli rejtély lesz a magyar rejtélysorozat következő témája, ami nem más, mint az 1975-ös Malév 240-es járatának katasztrófája. Ebben a rövid kis videóban megpróbálom ismertetni az aznap történteket, vagyis az 1975. szeptember 29-i napot, azon belül pedig a Ferihegyen történteket. És ha bár a katasztrófa nem Magyarország légterében történt, de az ártatlan áldozatok, akik csak a munkájukat végezték, és akik mit sem sejtettek erről az egészről még a felszállás előtt, ők igenis magyarok voltak, ez az ő történetük, ami sajnos egy tragédiába torkollott. És utólag már mindenki csak mossa a kezét a felelősséget illetően, mert már nem lehet tudni, hogy mi is történt akkor pontosan. Ebben a videóban amatőr szinten ennek járok most utána. Még mielőtt elkezdeném az események elmesélését, először is muszáj néhány szót szólnom, mondhatjuk úgy az előzményekről, a világ akkori állapotáról, helyzetéről, amikor a katasztrófa is történt. Nagyon egyszerű és felszínes leszek annak érdekében, hogy mindenki számára érthető legyen mindaz, amiről ma szó lesz. Azért is kell a világ akkori történéséről beszélni, mert majd az esetleges végső megoldásban nagy szerepet játszanak majd az akkori körülmények. Szóval a tragédia 1975. szeptemberében történt. Azt tudni kell, hogy ez év áprilisában tör ki a libanoni polgárháború. Ez azért is fontos, mert a Malév gépe Libanon fővárosába, Beirutba indul 5 hónappal a polgárháború kitörése után. Libanonban, azon belül pedig Beirutban olyannyira súlyos a helyzet, hogy a külföldi légitársaságok szinte mindegyike felfüggeszti az induló járatait Beirutba az országban uralkodó háborús helyzet miatt. Viszont van pár kivétel. Az egyik ilyen kivétel, aki nem törölte el az induló járatait Beirutba, az a magyarországi Malév. A következő ilyen szerintem talán a legfontosabb körülmény, hogy 75-ben Magyarország szocialista ország volt, kvázi Magyarország 75-ben Izrael ellensége is volt. Azért az izraeli, aki 75-ben Libanon támadta, azt az országot, ahová a Malév 75-ben a 240-es járatát indította. Ráadásul arról nem is beszélve, hogy Magyarország ekkor nem az az ország volt, aki csak úgy a háttérben megbújt a véleményével. Erre a legjobb például a PFS, vagyis a Palesztina Felszabadításért Szervezet. Erről a szervezetről annyit érdemes tudni, hogy gyakorlatilag ez a szervezet Izrael ellen volt. Az első ilyen PFS irodát Csehszlovákiában, a másodikat pedig Budapesten nyitották, és most jön az érdekes rész. A budapesti irodát 1975. szeptember 29-én nyitották, pár órával a 240-es járat katasztrófája előtt. Előjáróban ennyit, most viszont akkor lássuk azt a bizonyos napot, szeptember 29-ét. Ferihegyi repülőtér, délután 5 óra. Ekkor kellett volna indulnia a Malév 240-es járatának, amit ekkor, és máig ismeretlen okokból, ekkor fegyveresek álltak körbe. A gép indulását 16:50-től egészen 22 óra 40 percig tolják, azért, mert pár utas még nem érkezett meg. Ezek a várva várt utasok végül 22 óra 30 perckor mégiscsak megérkeznek a kifutóra, kiszállnak egy kis buszból, és több mint 30 palesztin állampolgár felszáll a repülőre. A felszállásukat követően a gép 5 óra várakozás után hirtelen azonnal megkapja a felszállási engedélyt, és végül 22 óra 40 perckor a 240-es járat Beirut felé veszi az irányt. Még mielőtt rátérnénk magára a katasztrófára, néhány szó magáról a magyar személyzetről és magukról az utasokról. A gépen összesen 60 ember utazott, köztük a 10 fős magyar személyzet, ezen kívül még egy magyar utas volt a gépen. Ezen kívül voltak a francia apácák, 2 finn diplomata, egy 5 fős angol család, valamint volt még egy szudáni, egy angolai és egy egyiptomi állampolgár. A maradék 33 ember mindegyike libanoni állampolgár volt. Ők voltak azok, akik miatt a gép indulását többször is elhalasztották, és akik egy kis busszal érkeztek a kifutóra, majd felszálltak a beiruti járatra. A repülőgép az egy TU-154B2-es. Az utasok összlétszáma összesen 60 ember. Ha ebbe a 10 fős személyzetet nem számoljuk bele, hisz ők nem az utasok között ülnek, akkor az utastérben ülők száma mindössze 50 fő. Ha akkoriban jegyet szerettünk volna venni erre a beiruti járatra, akkor azt a választ kaptuk volna a Malévtől, hogy a járat megtelt.
A katasztrófa után ugyanis többen kiálltak a nyilvánosság elé, hogy ők ezzel a géppel szerettek volna menni Beirutba, és így utólag jó, hogy nem tették, viszont ha még akartak volna, sem tudtak volna, mert a Malévtől azt a választ kapták, hogy a Beirutba tartó gép már tele van, nincs több szabad hely. A gép paramétereiből azonban kiderül, hogy az utaslétszám az maximum 158 fő lehet. Ami kis túlzással azt jelenti, hogy a 240-es járaton majdnem közel 100 szék volt üresen, úgy, hogy a Malév azt állította, hogy a gépen már nincs több szabad ülőhely. Viszont ez így nem teljesen igaz, hisz az elmondások szerint még székek sem voltak a repülőn, ugyanis az utastérből jó pár széket kiszereltek csak azért, hogy a helyükre ládákat pakoljanak. Odze György, aki maga is dolgozott akkoriban a reptéren, sőt az egyik áldozat a szerelme volt, szóval Odze György a Beiruti rejtély című könyvében úgy fogalmaz, hogy a beiruti járatra a felszállás előtt valakik a sötétben olyan ládákat pakoltak, egyébként a lámpa lekapcsolásokat a Malév áramszünettel magyarázta, szóval a nagy sötétben, amely a Malév szerint csak áramszünet volt, valakik olyan ládákat pakoltak a repülőtér egy félreeső részén, amelyeken szerepelt a videóton és a fék logója, de ez olyan nyílt titok volt a reptéri személyzet előtt, mert a reptéren szinte mindenki tudta, hogy valami van a háttérben, és hogy az utasok mellett még valami mást is szállít a gép Beirutba, de erről a reptéren senki sem beszélt, és nem is beszélhetett. Ma már rendkívül sok olyan nyilatkozat lelhető fel, amiben mindezt az áldozatok hozzátartozói és az ott dolgozók is igazolni tudják. Az egyik ilyen nyilatkozat a következő, idézem, mindenki tudta, hogy nem tévék és rádiók vannak a ládákban. Apropó tévék és rádiók, a videóton rádiókat és tévéket, a fék pedig gázkonvektorokat, valamint lőfegyvereket és lőszert gyártott, szóval a 240-es járat fedélzetén nem lehet pontosan tudni, hogy kik és mit szállítottak, viszont ez alapján feltételezhető, hogy a ládáknak is közük volt a tragédiához. A Malév 240-es járata szeptember 29-én 22 óra 40 perckor felszáll, és Beirut felé veszi az irányt. Az út nyugodtan telik, majd amikor a gép leszállási engedélyt kér a beiruti toronytól, a torony ezt elutasítja, és arra kéri a kapitányt, hogy tegyen még egy kört a reptér felett. A kapitány mit sem sejtve így is tesz, majd egyszer csak a tenger felett megszakad a kapcsolat a Malév járata és a beiruti torony között, majd pár perccel később egy brit vadászgép jelenti a toronynak, hogy a Malév 240-es járata a tengerbe zuhant, valószínű, hogy robbanás miatt. Az igazi furcsaságok azonban csak ez után kezdődnek. A gép fekete dobozát sosem találták meg, ráadásul az a berendezés, amely az összes rádiókommunikációt rögzíti, nem tartalmaz semmilyen hanganyagot, mert az eszköz a hivatalos álláspont szerint elromlott. A britek felajánlják Magyarországnak, hogy nagyon szívesen segítenek a roncsok felhozásában, viszont az akkori magyar kormány ezt elutasította. Arra a kérésre, miszerint, hogy mi volt a gépen a székek helyén a ládákban, arról sem a videóton, sem pedig a fék nem tudott magyarázatot adni, mert a fuvallevelek a katasztrófa után csak úgy eltűntek. Ezen kívül egyébként maga a járat utaslistája is eltűnt. És az már csak habatortán, és ez az összképet látva talán nem is furcsa, sokkal inkább érthető, hogy a magyar hírlapok, rádiók és hírműsorok is csak úgy kommentálják az ügyet, hogy lezuhant a Malév 240-es járata Beirut felett, az ok ismeretlen. Az ok hivatalosan tényleg ismeretlen volt, ugyanis hiába küldött a magyar állam egy külön bizottságot a tragédia okainak kiderítésére, a magyar orvos, akinek az lett volna a dolga, hogy a tengerből kihúzott személyeket azonosítsa, ezt nem tette, mert azt mondta, hogy ő nem bírja a látványt, ezért nem azonosítja az elhunytakat. A Beirutba küldött magyar bizottság az eredményekről szinte senkit sem tájékoztatott, csak annyit lehetett tudni, hogy lezuhant egy magyar repülő ismeretlen okok miatt, egy szinte háborús övezetben, több ártatlan magyar állampolgárral fedélzetem. Ami érdekes, és lehet, hogy csak véletlen egybeesés, és tényleg lehet, hogy az, de ugye beszéltem az első csehszlovák PFS irodáról, ami Csehszlovákiában nyílt, a második pedig, ugye, mint mondtam, Budapesten szeptember 29-én. Szóval a budapesti iroda nyitását követően pár órával később lezuhan egy magyar gép Beirut felett. Az első PFS iroda Csehszlovákiában nyílt 75. augusztus 19-én. És most jön a nagy véletlen, hogy pár órával a csehszlovák PFS iroda nyitását követően egészen véletlenül egy csehszlovák gép is lezuhan ismeretlen okok miatt. Nem mondom azt, hogy ez a két eset összefügg, viszont ilyen két nagy véletlent nehéz nem párhuzamba állítani egymással. A párhuzamot egyes esetekben viszont nem olyan könnyű felállítani, és azért is olyan rejtélyes ez a katasztrófa, mert nagyon sok olyan lehetséges megoldás van, amelyek igenis megtörténhettek. Az első ilyen lehetséges megoldás
az az, hogy 75-ben a nagy olajválság idején a magyar kormány azokban a rejtélyes ládákban nem más, mint üzemanyagot szállított a palesztinok részére, hogy így segítse őket a harcokban. Azonban valamilyen oknál fogva az üzemanyag a leszállás előtt felrobbant, a felelősséget pedig a magyar kormány nem vállalhatta, mert azzal saját maga alatt vágta volna a fát. A magyar kormány nem mondhatta azt, hogy háborús célokra használja a magyar állampolgárok által is használt járatokat, nem beszélve arról, hogy ha ez végül tényleg bebizonyosodott volna, akkor ebben az esetben a biztosító egy ára fillért sem fizetett volna a Malévnek, amelyhez hozzá kell tennem, hogy a biztosítási pénzből csak úgy nyomtalanul eltűnt több millió forint, és senkit sem érdekelt, hogy hová eltűnt és kész. Meg amúgy, mint azt már futólag említettem, ha kiderült volna mindez, akkor a magyar kormánynak az elbukott biztosítási pénz, az a 100 millió forint lett volna a legkisebb gondja. Az egyik legvalószínűbb elmélet viszont az, hogy a Malév 240-es járatát az izraeliek lőtték ki, és erre több ok is lett volna. Az egyik az az, hogy megtudták, hogy 33 libanoni állampolgár jön Magyarország felől, aki ki tudja, hogy kicsodák. Odze György a Bejrúti Rejtély című könyvében azt írja, hogy az a 33 libanoni utas, akik miatt a gép felszállását többször is el kellett halasztani, azok a PFS harcosai voltak, akiket ráadásul Magyarországon, a Basáron képeztek ki. Szóval tegyük fel, hogy ezt az izraeliek megtudták, ezen kívül a fülükbe jutott még, hogy a 33 libanoni harcoson kívül van még pár láda fegyver is a gépen, valamint azt hitték, hogy Khaled al-Fahum is a gépen utazik. Róla még nem esett szó ebben a videóban, de ő egy fontos kulcsember az ügy rejtélyében. Ezen a képen most Yasser Arafatot látjuk, ő a PFS egyik elnöke, ő is ott volt a budapesti PFS iroda megnyitóján, pont úgy, ahogy Khaled al-Fahum is, aki a képen látható úriember egyik jobb keze. Nos, úgy volt, hogy szeptember 29-én Khaled al-Fahum is a Malév 240-es gépével repül majd Bejrútba, sőt, még a reptéren is megjelent, már majdnem felszállt a 240-es járatra, viszont az utolsó másodpercekben úgy döntött, és mintha megérezte volna, hogy erre a gépre nem kell felszállnia, az utolsó másodpercekben inkább úgy döntött, hogy nem repülővel utazik haza, hanem inkább átugrik Romániába, és majd egy román géppel repül haza. De ezt ugye Izrael ekkor még nem tudta, és nem is tudhatta, szóval joggal feltételezhették, hogy Khaled al-Fahum is a 240-es járaton csücsül a többi 33 palesztin állampolgárral és pár láda fegyverrel együtt. Egyébként ebben az időben a PFS tagjai, köztük az előbb említett két úr, az ezen a képen látható Yasser Arafat és a jobbkeze Khaled al-Fahum is úgy közlekedtek az országban és az egész világban, hogy több járatra is foglaltak jegyet, hogy azok, akik vadásznak rájuk, ők ne tudják, hogy még gépen kell őket keresni. Ami pedig még ezen kívül a történet kapcsán született, mint lehetőség, hogy Izrael általában, ha nem ellenségről van szó, mindig küld egy figyelmeztetést, hogy mit terveznek. Mivel Izrael sem szerette volna, de mindez csak feltételezés, szóval ezen feltételezés szerint Izrael nem szerette volna, ha a magyarázatlan emberek is háborús okok miatt a tengerbe zuhanjanak, ezért egyes vélemények szerint a magyar kormány is kapott egy ilyen figyelmeztetés Izraeltől, valamint maga a Malév is, hogy ne utaztassanak libanoni harcosokat, és meg ne próbálják Khaled al-Fahumot Bejrútba repíteni, de erre a felszólításra a magyar hatóságok feltehetőleg szinte fel sem vigyeltek, lehet, hogy úgy gondolták, hogy ezt Izrael úgysem teheti meg, ezért a Malév tartotta magát az eredeti tervhez, amit Izrael ugye engedetlenségnek vett, és mindezt nem nézte jó szemmel. A magyar áldozatok családjai a katasztrófa után 10 000 forintot kaptak, az elvámaradt gyerekek pedig körülbelül 200 000 forintot. Mint azt mondtam, nem kerültek elő a magyar holttestek, vagyis elméletileg. Hisz 37 testet sikerült kihalászni a tengerből, de azokat a magyar orvos, mint mondtam, nem azonosította, mert neki ettől felfordul a gyomra, ezért a holttesteket valahol Libanonban temették el, alig pár órával a katasztrófa után. Szinte, amint kiúzták őket a tengerből, egyből vitték őket egy libanoni temetőbe, de azt, hogy hol és kik nyugszanak, arról senki sem tud semmit, hivatalosan. És az már csak habatortán, hogy ezt a 37 holttestet is csak egyetlen egy feljegyzés említi meg, ami számomra szinte felfoghatatlan, hogy ilyen megtörténhet a 20. században. A szakemberek jelentése a 37 holttesten kívül semmi lényegesre nem tér ki. Csak hogy hol volt a katasztrófa, hogy hol lehet kb. Körülbelül a roncs, de azt, hogy ki, hogyan vizsgálta meg a roncsokat, arról semmilyen feljegyzés nem született, pedig ilyen esetben ez lenne a minimum, de itt nem történt hasonló. És a több mint 2 hét helyszíni vizsgálódás hivatalos eredménye az lett, hogy mi nem tudjuk, hogy mi történt. 2003-ban, majdnem 30 év után Csapody Miklós nyomására a magyar kormány elkülönített 100 millió forintot a roncsok felkutatására. Ám végül nem történt semmilyen roncsfelkutatás, inkább ezt az összeget, legalábbis egy részét 2009-ben szétosztották az áldozatok hozzátartozói között, mint fájdalomdíj, fejenként minden elhunyt hozzátartozója 4 millió forintot kapott, a maradék 45 millió forint
feltehetően mind a mai napig valahol ott van a közös kasszában, és valószínűleg már ott is marad. Hozzátartozik még az ügy utóéletéhez, hogy a Nemzeti Levéltárból számtalanszor próbálták meg kikérni a 240-es járat aktáit, iratait. Először azért nem adták ki, mert azt mondták, hogy ezek az akták szigorúan titkosak. Majd rájöttek arra, hogy ezt azért mégsem kellene, hogy az emberek ne kezdjenek el rögtön gyanakodni a titkos szó hallatán. Ezért azt mondták, hogy már nem titkos, viszont nem adhatják ki, mert ez még mindig őrzött iratnak számít. Magyarul szerintem ez is nagyon sokat elmond az ügyről. Ami pedig még a lehetséges megoldásokat illeti, nem szabad elfelejteni, és ott van még az a lehetőség is, hogy emberi mulasztás történt, vagy repülőgép meghibásodás, bár ezeket a körülményeket látva személy szerint nekem ez lenne az utolsó, amire gyanakodnék. Ma már a Malév befutcsolását követően, és ez szinte ma már elfogadott tény, és ezt Fülöp András, a Malév egykori főpilótája is beismerte, hogy akkoriban való igaz, hogy a Malév gépeket használták fegyverek szállítására. De a szállítóleveleken nem mint fegyverszállítmány, hanem mint írógép és porszívó alkatrészt tüntették fel. Az ügy, habár szerintem egyértelmű, de még korán sincs lezárva, és amikor azt mondom, hogy nincs lezárva, azt úgy értem, hogy már valakik igenis tudják rá a magyarázatot, és valamelyik irattár mélyén már ott pihen a magyarázat, viszont azt nekünk, magyar embereknek nem kell tudnunk. De ha mi nem is, mert már bánja a fene, de legalább az áldozatok hozzátartozóit igenis megilletni a magyarázat. Köszönöm szépen, hogy meghallgattátok a véleményemet és a gondolataimat. Ha bárkit érdekelne az ügy bővebben, az az interneten elég aprólékos és részletes összeállításokat talál. Én még egyszer köszönöm. Sziasztok!